esik szózik a kör, már a mentődi, akkor marad adja. Lehet kicsit más, de olyat mondhatunk, nem jár a szád. Most különben nyelven újítunk. Most mindenkit megkérünk arra, hogy lepegugol. Eljött az az idő. Akkor mindenki, aki eljött, akkor lepegugol velünk. Droppnál. Kurvára bembogulni! Gyerekek, ezt hagyománynálunk, vigyázzunk egymásra, akik tűzöttől jöttek. Robbantsuk fel ezt a kibebaszolt Puskás stadiont, talán eljött az ideje. Sokat tudjátok, amiről beszélek, úgyhogy megértetitek a többiekkel. Király a hidegban! Nagyon!